1999 után 2017-ben újra ott lesz a férfi kosárlabda Európa-bajnoksággal a magyar válogatott, méghozzá a 24 csapatos elitben. Hanga és Vojvoda vezérletével 100%-os teljesítménnyel vezeti csoportját a zárás előtt egy meccsel a gárda. A nagy sikert Szalai Ferenc szövetségi elnökkel értékeljük. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Óriási siker. Azt mondja meg elnök úr először, hogy miért volt ilyen sokáig? Hát gyakorlatilag egy gyerek megszületett és már leérettségizik, szóval 18 évig távol az EB elittől a magyar válogatott. Mondhatnám, hogy jó munkához idő kell, hogyha ha nagyon pozitívan akarom ezt a dolgot értékelni, de hát sokféle probléma volt a kosárlabdán belül, tehát nem tudom mennyire emlékszik rá, hogy azért volt itt az elnökségen belül is feszültség, ki legyen az elnök, ki ne legyen az elnök, ki mellé áll. Sokféle háború zajlott néhány évvel ezelőtt, 6-7 évvel ezelőtt is még. Igazából azt is mondhatjuk, hogy ugye többször is kevésen múlt, amikor már ott voltunk a küszöbnél. Az a kérdés, hogy miért most jött meg a siker, és miért ennek a csapatnak most sikerült átugrani a küszöböt. Ugye volt olyan, amikor például a nagy Rád Géber mesterbe is reménykedtünk. Egy szisztematikus munka ez, ami most eredményt hozott. Hosszú évek szisztematikus munkája, és ebben nyilván nagyon sokak munkája ott van, nagyon sokak teljesítménye. A mostani szövetségi kapitány Sztojan Ivković 4 éve ebben a programban keményen dolgozik. 2 évvel ezelőtt pont ebben a stúdión beszéltünk a 2 pontos kilódásunkról, hogyha 2 ponttal többet dobunk a cseheknek, akkor már akkor kint vagyunk az Euróbajnokságon. De ez a csapat egyben maradt. Ennek a csapatnak a nem csak a magja, hanem az a 18 ember végül is, akivel elkezdte a felkészülést, egyben maradt. Így azt gondolom, hogy mindig könnyebb, hogy mindenki tudja pontosan, hogy mi a feladata, milyen rend van egy csapaton belül. Egy ilyen csapatnak talán a legnagyobb értékerény az, hogy a hierarchia kialakul, és mindenki tudja, hogy az a aprónak tűnő dolog, amit neki végre kell hajtani, a 100%-ban megvan, akkor az egész összeáll. Tegnap este beszélgetve a fiúkkal lent Szolnokon, ez volt a legfontosabb dolog, amit mondtak, hogy azt érzik, hogy tudják pontosan, hogy mit vár el tőlük a szövetségi kapitány, és hogy azt megteszik, akkor az egész nagyon szépen előre tud menni. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy hosszú éveken keresztül dolgozik együtt ez a csapat, hosszú évek óta dolgozik együtt ez a csapat, és tudják, hogy ki mire képes, ki mit tud letenni az asztalra a többiek érdekében. Félig meg is válaszolt a következő kérdést, hogy milyen párhuzamokat vonhatunk a labdarúgás és a kosárlabda között, hogy ha már egy évben sikerült mind a kettőnek, két nagyon népszerű labdajátéknak ez a hosszú idő után ez az EB kijutás. Na hát ez nem párhuzam, ez nem hasonlóság, hogy a labdarúgásban nem 4 éve ugyanaz volt a szövetségi kapitány, ilyen értelemben jóval később kezdődött az EB selejtezőkön egy szisztematikusabb építkezés, de azért vannak párhuzamok is, igaz? Vannak párhuzamok is természetesen, de mi tényleg az irányt vettük, hogy nyugalom és béke legyen, stabilitás és kiszámíthatóság, hogy a játékosok fejében ne boruljon föl semmi. Ők is tudják, hogy igazából mik az elvárások. Tudják pontosan, hogy igazából mi az, amit elvárunk attól a csapattól, aki most van. Ezért mertem én is bátran kimondani az első pillanatban, hogy igenis a továbbjutás a cél. Természetesen tudtuk, hogy ha nem sikerül, akkor a sportban, hogy ez is benne van, akkor nem kell ezért semmiféle külön következni. De ezektől a srácoktól így most már a kiítás volt az elvárás. De elvárás volt, mert ezt ugye hosszú évek óta komoly munkával támasztották el, hogy ide lehet tudni. A másik a szövetségi kapitány. Nem mindegy, hogy a szövetségi kapitány milyen habitusú, milyen mentalitású, nyilván milyen szakmaiságú. De Sztojan Ivković habitusa az a típus, aki nem adja föl, és férfi emberként keményen harcol mindig. Föláll a padlóról, bármi történjen. És ezt a fiúkra simán át lehetett ragasztani. Átragasztotta. A labdarúgással az a párhuzam, hogy a labdarúgás is nagyon-nagyon meg akarta mutatni, hogy az a sok-sok méltatlan támadás, ami érte, az nem igaz. És ezek a fiatal emberek, ezek nagyon komoly munkát végezve, kellett hozzá egy új szakmaiság, egy új szellemiség, a német szellemiség. Azt gondolom, hogy kimondhatjuk bátran, hogy ez volt az a fordulópont, ami kimozdított ezeket a fiatal embereket az addigi helyzetből. A kosárlabda is, egy szerb fiatal ember állt a csapat élére, ez olyan, amikor hogy szemébe fiatal, most volt 50 éves, de azt gondolom, hogy őt ismertük nagyon régóta, hogy képes ilyenekre. Nem tudom, mennyi támadást kellett neki is elviselni. Hát Szolnokon emlékeznek rá, hogy mi minden történt. Ezek elmúlnak, és ezekkel nem szabad túl sokat foglalkozni. Dolgozni kell, menni előre, és erre nagyon képes. Igen, valószínűleg az a jó felfogás, hogyha úgy áll hozzá egy vezető, illetve egy edző is, hogy hát ez a munkaköri leírásában van szinte, hogy fog kapni ilyeneket, kritikákat, támadásokat. Végre kell hajtani a programját. Mögötte ott van egy stáb. Porr Péterrel nagyon régen dolgozik. Ugye Péter is volt vezetőedző Szolnokon,
Balkon most az U20-as válogatott vezetőedzője, és így az egymásra épültség is biztosított. Tehát az U20-asoknak, az utánpótlásnak is azt üzenjük, hogy fontosak vagytok, számítunk rátok. Tehát Per Zoli avval, hogy itt volt ebben a csapatban folyamatosan, 21 évesen, egy nagyon komoly üzenet Váradi Benedekkel egyetemben, hogy a fiatalok is jöhetnek. Per Zoltán, az egyik kollégám, azt hiszem, hogy elég találóan azt mondta, hogy őt lehet mondani, hogy már az első TAO gyerek. Hát végül is igen, 6 éve dolgozunk most a szövetségben, így 4-5 éve működik a TAO. Ez azt jelenti, hogy valóban ők már a TAO eredményeiben is beszámíthatóak, de ezt nagyon jó, hogy mondjam, mert most egy-két nyilatkozat azért elhangzott különféle sportágakból, hogy a TAO-nak milyen hátrányai vannak. Én meg azt gondolom, hogy rengeteg előnye. Tehát nálunk a létszám 24 ezerről több mint 60 ezerre nőtt az igazolt sportolók száma. Most a minőség felé nagyon-nagyon komolyan el kell tudnunk menni, de ugye ebben benne van az, hogy az edzőket most már normálisan meg lehet fizetni. Tehát egy ilyen 40-50 ezer forintot kereső edző biztos, hogy nem tudja magát úgy oda tenni, mert egészen dolgozik máshol. Világos, tehát azt mondja, hogy azért itt a kosárlabdában, talán ez nem párhuzam a focival, nem csak a tetején a válogatott munkája húzza fel az egészet, hanem az alapok is elkezdtek olyan jól működni, amiből következik a válogatott szereplése. Az MLS esetében nyilvános de. Volt az összeg, azt mondja meg elnök úr, hogy ezeknek a válogatott kosaras fiúknak ezért a diadalért prémiumban mennyi jár? Még egyet a labdarúgás védelmében. A labdarúgás is az utánpótlását tartja a legfontosabbnak. Bárki bármit mond, a labdarúgás alapja nagyon stabil, nagyon erős. Hogy milyen szakmai munka folyik lent, az egy más kérdés, de a labdarúgó szövetség is abban érdekelt, hogy egy nagyon széles bázisból nagyon sok tehetséget kihozni. Jól működő labdarúgó akadémiák vannak. Csak hogy milyen munkát végeznek az edzők, és hogyan tudják a játékosokat fölhozni, ez egy nagy kérdés. Igen. Nálunk is így van, nekünk is edző probléma a legnagyobb problémánk, hogy az edzőink képesek-e a gyerekekkel meglépni azt a szintet, ami az európai szint. Nem értük ezt el még, esetenként ott vagyunk, de ez nem általános. Mi 10 millió forintot ajánlottunk föl a bejutásért, a feljutásért, az Európa-bajnoki döntőbe jutásért a csapatnak. Nálunk ez volt a premizálás. Most, hogy ez megtörtént, gondolkodunk rá, hogy kicsit többet jutassunk a játékosoknak. Ezt természetesen a szövetségi kapitánnyal fogjuk megbeszélni, hogy jónak tartja ő ezt, vagy nem. Ha azt mondja, hogy nem, akkor természetesen nem. De bent az Európa-bajnokságban is külön premizálás lesz. Nyilván szeretnénk, hogyha a csoportból tovább jutnának, de hát ez még annyira odébb van, nem igen, tudjuk, hogy de azért beszéljünk róla már csak azért is, mert hogy mit lehet várni ettől a csapattól az EB-n, hogy ez a keret mikor érheti el a teljesítő képessége határait, mondjuk elvárható ettől a garnitúrától egy finn út, ami ugye egy állandó EB tagsághoz és 2-9. Helyhez is vezetett az elmúlt években. Szóval, és ugye itt olyan játékosokról beszélünk, a vezéregyéniségnél, akiknek még több Európa bajnokság benne van a lábukba, a kezükbe, koruk miatt. Talán a legidősebb játékosunk 32 éves, Ferenci Csaba. A többiek azért ennél jóval fiatalabbak. Ha jól tudom, akkor Hang Ádám is 27 éves. Vojvoda Dávid még fiatalabb. Azt gondolom, hogy van bennük egy-két Európa-bajnokság egészen biztos. Az utánuk következő generáció, a 18 éves generáció kimondottan erősnek mondható. A 20 évesek kevésbé, de bennük is van jó néhány játékosban fantázia, és itt van az, hogy na velük kell olyan munkát végezni, menedzselés és szakmai kérdések ezek, hogy őket föl lehessen hozni 21-22 éves korukra oda, hogy ennek a válogatottnak hasznos tagjai legyenek, és ez a stáb a szövetség kapitánnyal az élen mutatja azt, hogy ők igenis szeretnének a fiatalok felé nyúlni. Tehát mondom, nem véletlen, hogy Por Péter a 20-asok vezetője, tehát a föláramlás biztosítva kell, hogy legyen, és tényleg én is azt gondolom, hogy most ezzel az EB döntővel stabilizálni kell a hosszú távú Európa-bajnoki szereplést. Világos. Na most azt nézzük meg, mert még mondok itt két nevet, és most nem lefelé feltétlenül a fiatalok felé nyúlok, hanem hogy olyanon gondolkodnak-e, hogy a potenciális jó játékosok közül még kivel lehetne teljesebb egy Európa-bajnoksággal a csapat. Mondjuk azt mondom, hogy Loránd Péter, meg azt mondom, hogy Alain Roscoe. Én azt gondolom erről, hogy egy csapat egysége néha fontosabb, mint sem, hogy csillogó-villogó tudású játékosok legyenek bent. A csapat egysége most hihetetlen magas szinten van. Ezt megbontani nem szabad. Nem tudom, mennyire emlékszik szerkesztő úr, amikor Bader Marcit és Obi Trottert
még Mészáros Lajos szövetségi kapitányság idején berakadtuk, kértük, hogy próbáljuk meg a válogatottba, hát ha erősebbek leszünk. Na aztán gyengébbek lettünk. Nem azért, mert az ő képességük gyenge, hanem azért, mert elvették a bent lévőknek az önbizalmát, kedvét, nem tudom mi mindent. Tehát Hanga Ádám nem tudott például a Ovi Trotterrel egy időben játszani a pályán. Nem tudom, ki mennyire emlékszik erre. Azt hiszem, hogy ez egy eléggé világos válasz volt. Még arra válaszoljam, hogy ugyanez igaz-e mondjuk arra, hogy Halm Rolanddal a 90-es sikerek egyik részvevőjével beszélgettünk. Ő azt mondta, hogy ő el tudna képzelni elviekben, nem biztos egy amerikai honosítás, mivel ugye sokan élnek ilyenkor, hogy egy játékost honosítani, de akkor ez ugyanígy a csapategység ellen szólna? A honosítás gondolata természetesen nem csak, hogy megfogalmazott, hanem el is indultunk. Kerestünk játékost, a török bajnokságból egy amerikai játékost, hogy az irányító pozíciót erősítsük. Nem jött össze, nem rajtunk múlott, be kell vallani. Tehát, de akkor sikerül, ez most is nyitva van. Nyitva van. Tehát, hogyha sikerül, akkor hoztunk volna egy honosított amerikai játékost. Azt gondolom, hogy nem baj, hogy nem sikerült. Most könnyen mondom, de az elején nem ezt mondtam, tehát azt gondoltam én is, a szövetségi kapitány is, miután ő tette a javaslatot, hogy ki legyen ez a honosított játékos, hogy azért ennek a csapatnak ez jót tehet. Kiderült, hogy nem biztos, hogy egy honosított játékos jót tesz. A lányoknál Eli Quigley kimondottan jót tett, de ő egy nagyon jó szellemű, egy nagyon jó ember, tehát nem csak ügyes. Tehát nem mindegy, hogy egy ilyen válogatott bonyolult kerül. Bonyolult, emberileg is bonyolult. Utolsó kérdésem, ugye ez egy olyan, és ez hasonlít megint a focira, ez most egy olyan Európa bajnokság lesz, több város, négy város rendezi, és itt csábító lehetőségként adódhat nekünk a közeli, és hát magyar szívnek kedves Kolozsvár. Ez természetesen az is kell, mi kell ez, hogy sorsoláson kívül mi Kolozsvárral játszhassunk, ne kelljen elmennünk távoli városokba. A románok meghívhatnak egy csapatot. Mekkora sportdiplomáciai lobbizás az, hogy mi legyünk azok? Én azt gondolom, most kellő erő a kosárlabda sportdiplomáciája, hiszen ha belegondolunk, hogy mondjuk a Körmennek és a Sopronnak nem kell selejtező mérkőzést játszani egymással, elértük, hogy a FIBA hozzon olyan, vagy adjon olyan lehetőséget, hogy ők is egy csoportba kerüljenek. A Szolnok Európa Kupa szereplésénél szintén elértük, hogy egy normális csoportba. De Kolozsvárra akarunk menni, igaz? Tehát nem Tel Avivba, Isztambulba, vagy tudjon kerülni. Tehát ott vagyunk a FIBA-nál megfelelő helyeken, el tudjuk mondani az érdekeinket, tudjuk is képviselni, megfelelő érveink vannak. Itt most nem erről van szó, hogy Kolozsvárra tudjunk kerülni, ez a románoktól függ. Ha a románok meghívják, minden város, minden ország egy csapatot maga mellé meghívhat. Ha a románok minket hívnak, akkor Kolozsváron fogunk játszani. A sorsolás egyébként hozhat még olyat, hogy ennek ellenére Kolozsváron játszunk, hogy ők nem bírnak meg. A női kosárlabda Európa-bajnokságot viszont közösen szerveztük, rendeztük a románokkal. Hát ez egy ért lehet. Nagyon jó kapcsolatunk van a Román Szövetséggel. Nagyon jó kapcsolatunk van a Román Szövetséggel. Nyilván az ő érdekük, majd meglátjuk, hogy mit kíván. Azért Kolozsvárra, hát nem kevés magyar szurkoló fog átmenni, hogyha ha ott fogunk játszani, hogy ez érdeke vagy nem érdeke a románoknak, nem tudom, de szerintem az egy külön nagy dolog bevétel szempontjából a Román Szövetségnek, hogyha a magyar csapat ott van, akkor a magyar-román mérkőzésen, meg a többi magyar mérkőzésen is nagyon komoly nézőszámmal komoly bevételre tehet szert. A fogyasztás, az ott lakók, mert hát itt nem kunszt egyébként ott kifizetni azt a költséget, ami ott ahhoz szükséges, hogy valaki akár ott maradjon a selejtező csoport teljes idejére. Tehát szerintem a románoknak van érdeke, gazdasági érdeke is, hogy a magyarokat válasszák maguk mellé. Nem tudom, hogy mennyire tartanak tőlünk, mennyire nem tudom, hogy az eredményességet ők hogy értékelik. Nekünk nagyon jó lenne Kolozsvár. Az jó lenne. Biztos. A végére értünk, gratulálunk, és akkor hajrá a továbbiakban. Persze legyen egy jó zárás is. Köszönöm szépen, hogy itt nagyon volt. Szépen köszönjük.